Na, tehát akkor, hát ha mondjuk, hogy nézem, ez itt igen, itt a közelben a spawn, mondjuk itt amúgy itt elkezdhet, itt letelepedek szerintem. Már ez egy jó helynek néz ki. Na de csináljunk egy pajzsot. Mindenképp kellene egy csákány. És akkor a maradék vasból csináljunk egy gatyát. És akkor így már nem állunk rosszul. Én azt mondom. Kezdésnek nem is rossz. Igaz, hogy lehetne jobb is, de az egyenlőre nekem ez jó. Na, vágjunk egy kis fát. Na jó, inkább hát vágtam ki fát, mert nem akartalak ezzel titeket mutatni, úgyhogy fogtam és kivágtam a videóból igazából. Na de kezdjünk el építeni egy házat szerintem. De a tengerpartra. Amúgy én úgy gondolnám, hogy így fele mondjuk így lent lenne a víz alatt, és akkor a másik fele meg itt lenne fent. Ez szerintem úgy jól néz neki. Hát neki is látok. A homok. Jó. Jó. Jó, így most már megvan. Homokkő. Ez csak azért kell, hogy ide lerakjam, és ezt ide rakom, mert így ugyanúgy néz ki igazából. Jó. Jó. Jaj. Ezt itt küldtem. Ezt itt, és itt. Jó. Jó. Hoppá. Jó. Kéne csinálni egy ásót. Ó, de nincs kövem. Hát én gyors csinálok egy bányát, addig hát itt is lennék, szedtem egy kevéske követ, nem sokat, és csinálok egy ásót. Na, azt mondtam, hogy csinálok egy ásót. De ahogy láthatjátok, már esteledik, és normálban vagyunk, úgyhogy az egyet fog jelenteni, vagy az, hogy elmegyek bányászni, vagy az, hogy igazából csinálom tovább a házamat, és ja, hát én inkább a házkészítésnél maradok egyenlőre. De lehet, hogy el kéne mennem vadászni birkát, addig lerakom a cuccaimat, és ezt ide átrakom. És igen, megint egy kisebbítő, egy ilyen pajzs kisebbítő modpacket használok, mert így sokkal jobb, és a Smaller Tools packet is használom, mert ezzel is legalább többet látok. Júj.
Ne, felrobbantotta. Ne. Egy gyapjú van. Ne. Azt nem kellett volna hagyni robbanni. Itt van egy bárány. Ez az. Jó. Tudunk csinálni egy ágyat. Jó. Futás vissza. Nem messze van, hála az Istennek. Itt van. Jó. Fehér ágy. Jó. Ez az. Jó. Kiítom és berakom a házamba. Jó. És túl is éltük ezzel az első napot. Nem mondom azt, hogy nehéz volt, de azért nem is volt könnyű, ugye? Itt főleg úgy, hogy majdnem itt 2 creeper is rám támadt, ugye? És így egy picit nehéz volt. Jó. Na. Jó. Jaj. Jó.